Don't let that ruin our Christmas. As a family, we have each other. We should remember our friends and our faithful employees we have lost. I'm not sure how you expect to win another term in the Senate with speeches like that. Dad. Alistair, could you bring another bottle of Burgundy, please? And on your way, could you turn on the Christmas lights? Certainly, sir. Na sziasztok! Elérkeztünk a Lucius Gameplay 4. részéhez, ahol is a Chapter 6-ot és 7-et fogjuk most végig tolni. Na szóval, itt a dolgunk az lesz, hogy a lenti bárpincért, vagy mixert, vagy nem is tudom, hogy kit, ezeket meg kell fordítani, mert ettől lemegy a mentális energiánk. Szóval itt a feladatunk az lesz, hogy azt a bárpincért, ott lent az alsó szinten ki kell végeznünk. És mindjárt látni is fogjátok, hogy milyen módon. Megérkeztünk itt a nagy ünnepségre. Ja. Ez minket nagyon nem érdekel, ott is egy geci kereszt. Na szóval ide kijövünk. Ugye megtöltöttük az üvegünket vízzel. Az üveget a szobánkba szereztük, a vizet meg a csapból, a fürdőből ugye, mert onnan szokott folyni. Megnyomjuk itt ezt a csengőt, és szépen el is indul emberünk kifele megnézni, hogy ki az. Mindjárt látni fogjátok. És meg is jött. Na szóval, igazából ez a Chapter 6, ez ennyi, ezen nincs is mit nagyon ragozni, szóval ez elég egyszerű feladatnak bizonyult. Na most figyeljetek. Igen. Anyát vágja magát a frissen oda készített jégen. És akkor nekünk meg kell mágiáznunk azt a jégcsapotot fönn. Hogy ilyen... Mindjárt látni fogjátok. Hogy ilyen gyönyörűen beleálljon az emberünk szemébe vagy arcába. Ezzel a Chapter 6-ot ki is végeztük. Megkapjuk a szokásos mentális energiánkat. A szokásos intro. Megint valami véletlen baleset történt. I wonder if I could ask you some questions about the recent deaths at Dante Manor. This is a private line. How did you get this number? 5 deaths within a few months. Quite a sensational story, Mr. Wagner. The public needs to know. Winter Hill Police Department. This is Senator Charles Wagner. Please put me through to Detective McGuffin. The press are closing in on this, Mr. McGuffin. I have an election coming up, and I can't let this get out of control. I sympathize with you, Mr. Wagner. These journalist types are like vultures around every sad case I get. They just love tragedies. But what can we do? It's a free country. I need to keep this out of the papers, Mr. McGuffin. We've had a run of bad luck. It's as simple as that. The stakes are high, and I'm under a lot of pressure to clear this up. The pressure is on both of us. Your mess is making the precinct look like a joke, and my superiors are not going to take it lightly. Yeah, well, you won't know the half of it unless you get this wrapped up. Is that a threat, Mr. Wagner? That's not something you want to find out. A couple of phone calls can do wonders.
Detective MacGuffin. A word with you, please. How did you get in here? You're working the case here at the Wagner estate. I'd like to ask a few questions about the series of unusual deaths that have occurred over the last few months. Now listen to me. You leave those people alone. They've had some bad luck is all. They're nice people, and they need space to get over their losses, okay? And if I find you anywhere near this house again, I'll run you in. You got it? I was almost ready to bring in the Latina maid. I was planning on searching her room, hoping to find a bottle of rat poison or a padlock. But suddenly, it was too late. Seems that Tom Wagner, brother of Charles, had an affair with 2 of the maids. I guess one of them found out and wasn't happy about it. Can't really figure out what they saw in that guy. I mean, he was mooching from his brother and doing God knows what in his dirty little film room. When we searched that room, it was a sick pervert's nest. I mean, they had a kid in that house. Little did I know about this kid. Na és akkor következhet a Chapter 7. Ez már egy kicsit bonyolultabb lesz, ez azért már nem lesz annyira egyszerű, mint az előző, de ez se haladja meg a képességeinket. Na nézzük. Szóval itt egyenesen állt a hálószobám. Itt van az egyik takarítónő. Ennek a chapternek végülis a története az, hogy ennek a takarítónőnek van egy barátja, aki félrekefél, és ő is itt él a házba. Gyanítom, hogy ez valami sofőrféle srác lehet. Szóval ilyenek vannak, érted? Félrekefél a sofőr. Egy játékba. De megesik. Na szóval ugye a takarítónőnk már megvan. Most igazából itt a feladatunk az, hogy szereznünk kéne egy fényképezőgépet és hozzá filmet. És itt van a fényképezőgépünk. Igen, ezt így le kell varázsolnunk szépen onnan föntről. Igen, meg is vagyunk. Összeszedtük hozzá a filmet. Most akkor ezt egybe kell raknunk. Vagyis hát bele kell raknunk a gépbe, ugye. Ó, bazd meg. Hát nem így. Hát így se. Na, mindjárt jó lesz az. Hát baszki. Aha. Enter. Jó. Vagy space. Merre? Ja igen, akkor most vissza kell mennünk oda a takarító személyzet ház részébe. És akkor majd szépen mindjárt látni fogjátok, benyitunk az egyik ajtón. Persze, minden rendben. Még. Na. És... kérem szépen. Ott látni, ott látni. Az a valami. Úgy, és most igazából erről csinálnunk kell egy fényképet. Ez megtörtént, hopp.
Súljanak ki a képek, mindegy, amilyenkor az még megvan. És akkor most ezt szépen ide... Várjál. Igen, ide be kell raknunk a lakatot. Ezt nem tudom végül is, hogy annak mi jelentősége lesz itt. A patkány miért? Ja, persze, gyanú elterelés céljából. És a fényképet. Na most már csak meg kell várnunk, hogy a takarítónőnk meglássa. Igen, itt is van a videó. Sikeresen meglátta. Oh my god, how can he do this to me? Do this to me. Why? Why? Oh, why? Oh, why? Ez az. Szaladj, ribanc, szaladj. Why? Oh, why? Ne siránkozz, geci, nem fogsz már sokáig élni. Na, itt ugye a 3-as képességünkkel meg kell neki mondani, hogy te ki akarsz ugrani itt most. Na, mindjárt sikerül, nyugi. Csak hagyjuk még sírni szegény. Na, és így. Az elméjét uralva a csajnak sikerült rábírnunk arra, hogy dobjon egy hasast a hóba. Ennyi. Szép halál. Ismét. Na, a chapter 7-en is túl vagyunk, megkaptuk a szokásos plusz mágikus energiánkat. És itt van a chapternek a befejező intrója. Hogy itt most gyanúsítják a házvezetőcsének a pariát a gyilkossággal. Ugye ezért kellett odaraknunk a lakatot meg a patkánymérget, hogy rátereljük a gyanút. És ezzel végig is a chapter 7-nek is. Nem sokára jön a chapter 8, úgyhogy remélem, hogy továbbra is követni fogjátok a sorozatot, és nyomjatok egy lájkot, hogyha tetszik a sorozat, és akkor folytatódik tovább egyre gyakrabban. Köszönjük szépen, sziasztok! Jovita was stealing from the house. She poisoned Agnes because she was onto her. We'll ignore all the indiscretions in the report for the sake of your family. Whatever it takes, Detective. We want to put this all behind us. I'll straighten Tom out, but I don't think I'll be able to save my campaign at this point. The press will have a field day. Well, there's nothing I can do about that, Mr. Wagner. But they won't get a story from me. I'm just trying to make a living. We'd finally managed to close the case, or so I thought. Seems like she had been behind every death so far in the house, except the butler. It kept bothering me. Could that really be an accident? Every path we took on the case left me uneasy. Then, right on time, a month later, it happened again. It looked like another suicide. It might have been me who pushed him over the edge. And for that, I am ashamed.